Petőfi Sándor világosságot. Sötét a bánya, de égnek benne mécsek. Sötét az éj, de égnek benne csillagok. Sötét az ember kebele, s nincs benne mécs, nincs benne csillag, csak egy kis hamvadó sugár sincs. Nyomorú ész, ki fénynek hirdeted magad, vezess, ha fény vagy, vezess, csak egy lépésnyire. Nem kérdem én, hogy átvilágíts a más világnak sűrű fátyolán, a szemfedőn. Nem kérdem én, hogy mi leszek. Csak azt mondd meg, hogy mi vagyok, s miért vagyok. Magáért születik az ember, mert már magában egy világ? Vagy ő csak egy gyűrűje az óriási láncnak, melynek neve emberiség? Éljünk-e önön örömünknek, vagy sírjunk a síró világgal? Hány volt, ki más szívéből kiszítta a vért saját javára, és nem lett büntetése? S hány volt, ki más javáért a vért kiontás saját szívéből, és nem lett jutalma? De mindegy. Ki áldozatnak odaadja életét, ezt nem díjért teszi. De hogy használjon társanak, s használ-e vagy sem? A kérdések kérdése ez, s nem a lenni vagy nem lenni. Használ-e a világnak, aki érte föláldozál magát? S eljö-e a kor, melyet gátolnak a rosszak, s amelyre a jók törekednek, az általános boldogság kora? S tulajdonképpen mi a boldogság? Hisz minden ember ezt másban leli, vagy senki sem találta még meg, talán amit mi boldogságnak nevezünk, a mélyom érdek. Ez mind egyes sugára csak az új napnak, mely még a láthatáron túl van, de egykor feljövend. Bár volna így, bár volna célja a világnak, bár emelkednék a világ folyvást egy cél felé, míg előbb-utóbb elérné. De hát, ha úgy vagyunk, mint a fa, mely virágzik és elvirít, mint a hullám, mely dagad, aztán lesimul, mint a kő, melyet fölhajítnak, aztán lehull, mint a vándor, ki ha hegyre mászik, s ha a tetőt elérte, ismét leballag. S ez így tart mindörökké, föl és alá, írtóztató. Kit még meg nem szállott egy gondolat, nem fázott soha. Nem tudja még, mi a hideg. E gondolathoz képest meleg napsugára kígyó, mely keblünkön jégcsap gyanánt, vérfagylalom végigcsúszik, aztán nyakunkra tekerőzzik, s torkunkba folytja a lélegzetet.